Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai magyar nyelvi videó témája néhány fontos kifejezés és a jó intonáció. A magyar nyelvben a hangsúly mindig a szó elején van. A szia, Éva vagyok után lehet kérdezni a partnerünket. Egy kérdés, hogy vagy? Kak hosszi? Hogy vagy? Ez tegező forma. A magázó forma pedig, hogy van? Kak hoste? Hogy van? Egy lehetséges válasz erre, jól, köszönöm. Dobro, hvala. Jól, köszönöm. De lehet az is, hogy a partnerünk utána panaszkodni kezd. Ha nem értjük, amikor magyarul beszélnek, azt mondjuk, hogy sajnos nem értem. Žal, ne rozumem. Sajnos nem értem. Lehet azt is mondani, hogy miért. Nem vagyok magyar. Nisem magyar, ali nisem magyarka. A magyar lehet férfi, tehát magyar, és lehet nő is, magyarka, mert a magyar nyelvben nincsenek grammatikai nemek. Nem vagyok magyar. Elnézést is lehet kérni, ekkor azt mondjuk, bocsánat. Oprosti, ali oprostite. Tegező és magázó formákkal is lehet használni. Még egyszer. Sajnos nem értem. Nem vagyok magyar. Bocsánat. Egy potenciális reakció a semmi baj. Nincs hudega. Semmi baj. Ha kapunk valamit, akkor azt mondjuk, hogy köszönöm. A válasz az lesz, hogy szívesen, ami azt jelenti, nizakai. A szív szó azt jelenti srce. Tehát a szívesen körülbelül azt jelenti, hogy szívből, a szívemből segítek. Ha adunk valamit, akkor azt mondjuk tessék. Izvoli, ali izvolite. Ezt is lehet tegező és magázó formákkal is használni. A dialógus tehát tessék, köszönöm, szívesen. Köszönöm a figyelmet, és viszontlátásra legközelebb!